1979. Izgalmas év a világban. Iránból elmenekül a perzsa sah. Megérkezik Khomeini ajatollah. Izrael kivonul a Sinai félszigetről, a Szovjetunió bevonul Afganisztánba. Felavatjuk az Adria kőolajvezetéket. Az ABBA, a Queen új lemezzel jelentkezik, itthon Cseh Tamás, Kont Zsuzsa, Zorán. Bemutatják a Csillagok háborúját. Meghal Örkény István, Öveges József, Kocsis Sándor, ismét az újpesti Dózsa nyeri a bajnokságot. A tévében siker a Futrinka utca, a Családi kör, a Rózsa Sándor sorozat. És július 31-én kedden reggel a csehszlovák határon magasodó Nagymilicről elindul a televízió természetjáró forgatócsoportja Rockenberg Pál vezetésével, hogy 76 nap alatt több mint 1000 kilométert gyalogolva bemutassa az országos kéktúra útvonalát és a magyarországi természetjárás lehetőségeit. 1979-ben. Egy ilyen filmsorozat leforgatása az akkori körülmények között hihetetlen előkészítést igényelt. Egy évvel korábban Rockenberg Pál és Sáfrány József végig gyalogolták a teljes útvonalat. Ha jól gondolom, akkor te 40 évvel ezelőtt éppen úton voltál. Igen. 40 évvel ezelőtt éppen úton voltam. Azt hiszem, hogy valahol a Cserhátba járkáltunk éppen. Kettesben Rockenberg Pállal. Időnként csatlakoztak mások is, de alapvetően kettesben voltunk Palival. Félelmetes dolog volt. Ment előttem a hülye csámpás lábaival, összeszedett 143 kullancsot, E3-at, mert ő ment elő, és összeszedett összeset előlem. Nagy jelentősége volt a terepszemlének, már csak azért is, mert ugyan egy csomó adattal rendelkeztünk előre, hiszen bekértünk összes érintett községből, tanácselnök, pártitkár, híres ember, helytörténész. Mindegyiktől kértünk anyagot, mindegyiket levélben megkerestük, mert akkor még máshogy nem lehetett. Meg is jöttek az anyagok, aztán, hogy ezeket hogy lehet hasznosítani, azt ott a Palival ülve, meg a Petákkal ülve próbáltuk egyeztetni, hogy ez most kell, ez nem kell, ez jó, ez nem jó. A 70-es évek magyar televíziójában a természettudományi ismeretterjesztésnek, a természetfilmezésnek, az úti filmek készítésének már voltak hagyományai. De a szervezeti keretek éppen a 1,5 millió előkészítésének időszakában teremtődtek meg, a Natura szerkesztőség megalakításával. Ez egy kiforrott ötlet volt, mert amikor a Natura szerkesztőség megalakult 1978-ban, akkor ugye két tervet kellett összedolgozni, mert a Novákovics Bandi is behatott egy ilyen természetfilmezésre, Magyar pusztához, és mi meg a Palival összegyötörtük, hogy mit szeretnénk az elkövetkezendő években, és abban benne van a kéktúra, és hát időkérdése, hogy mikor kezd bele Pali. 1979 nyarán kezdett bele Rockenberg Pál, egy nagyon alapos előkészítés után, hiszen a 76 napos folyamatos gyaloglás és forgatás olyan feladatok elé állította a forgatócsoportot, amire eddig nem volt példa a magyar filmgyártás történetében. A két operatőr, Stenszky Gyula és Szabados Tamás. Hogy emlékszel vissza arra az évre? Hát, hogyha azt mondom, hogy az életem egyik meghatározó eseménye volt, akkor nem mondok sokat. Maga az ország megismerése, és azok az emberek megismerése, akikkel együtt gyalogoltunk, ez maradandó élmény. Mai napig hat. Mi jelentette számodra a megdöbbentő élményt ebben a 76 napban, amikor végigjártátok az országot? Hát hogy kibírtam. Nem voltam benne biztos az elején. 2, az a rengeteg találkozás emberekkel, akiket igazából én nem ismertem. Tehát én viszonylag fiatal voltam, a környezetemet ismertem talán, de a vidéki Magyarországon élő embereket, miközben én is vidékről származom, nem igazán ismertem. A sorozat másik operatőre, a 44 éves Szabados Tamás
Csak 2 évvel volt fiatalabb a rendezőnél, de edzettsége, fizikuma meg sem közelítette Rockenberg Pálét. A korábbi közös munkáik Mongóliában, az Antarktiszon vagy Afrikában alapján magától értetődő volt, menni kell. Azt szerettem volna, hogy csináljunk egy kocsit. Egy kis kocsit, amit egy szíjjal keresztül a vállamon húzunk, és abban én bele tudtam volna tenni a legnehezebb részeit mondjuk az eszközeinknek. És azt képzeltem, hogy ezt akármilyen rossz helyen is, de el fogom tudni húzni. És akkor a Pali azt mondta, hogy szó nem lehet erről. Nekünk úgy kell menni, ahogy a magyar turisták mennek, olyan szegényes körülmények között, hiszen úgy belegondolok, azokba az évekbe úgy szereztünk be eszközöket külföldről, hogy legyenek hálózsákjaink, hogy legyenek hátizsákjaink. Feri, nem hiányzik innen valami mellőled? Hát egy kerék, sajnos egy egykerekű kerék, amivel sikerült végig tolni az egész Kék túra útvonalat. Ti komolyan csináltátok ezt a nagyon távolságmérést? Igen, a feladatom az volt. Nem, a feladatom az volt, hogy végigmérjem az egész utat. Ki találta ezt ki? Tulajdonképpen Rockenbauer Pál találta ki. Én vele találkoztam még a Börzsönybe, korábban is túráztunk, és akkor úgy összejöttünk, és ő kérdezte tőlem, hogy vállalnék-e egy ilyen feladatot. És én mondtam, hogy egy döglött kutyát kell húzni, én akkor is szívesen megyek végig az egész országban. Hát azt nem kellett, de ezt a kereket tolni kellett, és miricskélni az adatokat. Hangosztály. Így nevezték akkoriban azt az 1-2-3 munkatársat, akik a stábokban a hangfelvételeket készítették. Ebben a 76 napban a hangosztály Faludi Sándor volt, egy személyben. Az egész stábban talán a legnagyobb terhet te viselted. A nyakadban egy 8 kilós, nem tudom hány kilós riporter magnó volt, és a szalagokat is te cipelted. Hogy bírtad ezt egyáltalán? Sokkal fiatalabb voltam, nem biztos, hogy én cipeltem a legnehezebb terhet, szerintem Heinz Laci vitte a legnehezebbet, de az út eleje az borzasztó volt. A sátoros hegyeken, amikor kapaszkodtunk fölfelé, 90% körüli, vagy még nagyobb páratartalom mellett, az borzasztó volt. 10 percenként megálltam, azt hittem, hogy itt a vége. De ez 2 nap után az ember túljut ezen, és kipakolja a hátizsákból a fölösleges súlyokat, és megy tovább. Megfordult a fejedben, hogy abba hagyd? Az soha nem fordult meg a fejemben. Gép. 3602-es. Erről a pontról ragyogóan látszanak a visegrádi oldalnak a teraszai. Én a Palival már évekkel korábban is együtt dolgoztam, és akkor egy kisebb intézménynek voltam az igazgatója. Az elképzelhetetlen volt, hogy én akár hónapokig, akár egy évig csak úgy gyalogolgassak itt Magyarországon. Hát azt lehetett csinálni, hogy meghatározott időszakokban eljött értem a gyártásvezető Péterfai Attila, és akkor általában egy ilyen péntek este levitt oda, ahol a stáb éppen volt, és akkor ott maradtam velük hétvégére, és ha volt útközben olyan geológiai látnivaló, amelyik megérdemelte, hogy belekerüljön, mint egy mozaikocka ebbe a kompozícióba, akkor ott mondtam néhány percet, néhány mondatot ezekről. Rockenbauer nem adta alább. Minden szakterületet a legkiválóbb tudósok képviselték. A növénytant Pócs Tamás. Szarvaskő sziklacsoportján nem csak távoli vidékek kőzetei, hanem távoli vidékek növényvilága is találkozót ad egymásnak. Ez egy nagyon nagy ötlet volt Rockenbauer Palitól, hogy föltárja Magyarországnak azt az oldalát, amit az emberek nem ismernek. És nagyon jó, hogy megtette, mert ma már ebből egy csomó mindent nem lehet megtalálni. Talán nem közismert, hogy a forgatás egyben nyílt túra is volt. Bárki bárhol csatlakozhatott. A családtagok meg különösen. Peták István szerkesztő fia
akkor 9 éves volt. Az volt a csodálatos a 1,5 millió lépésben, hogy jártuk az erdőt, tehát ott sátoroztunk, ott keltünk föl, és nagyon ritkán adatik meg az áldott pillanat mindennapokban, hogy hajnalban legyünk a réten, akkor másszunk ki a sátorból, és akkor vegyünk kész egy ilyen csodát, hogy milyen amikor a harmadcseppek ott még csillognak a reggeli napfelkeltében egy őszi kikericsen, és hogy valójában nekem ez az emlék, ami miatt, ha erre gondolok, mindig megnyugszom a mindennapok stresszes munkája során, hogy az a kikerics most is ott van, most is lengedezik a szélben, és hogy ezt az ajándékot el tudta vinni a film nagyon sok embernek az otthonába. Kádár Jenő tanár úr pedagógiai programjában szerepelt a Kék túra végiggyaloglása minden osztályával. 1979-ben immár harmadszor. Velük Dobogókőn találkoztunk. Ott táboroztunk Telkibányán, és valahogy szó került róla, nyilván a kapcsolat megvolt, akkor ugye nem e-maileztünk, meg nem okostelefonoztunk, tehát valahogy összejött a kapcsolat, és ők mondták azt, hogy hát egy csapat csatlakozzon hozzánk tőlünk. És akkor kinéztem 4 megfelelő legénykét, ugye itt az egyik, akkor én fölszereltem a gyerekeket, kivittük őket, fölmentünk onnan, hát ez 10 kilométer este, fölmentünk ugye a Istvánkúthoz, ott átadtuk a Palinak őket, még ott voltunk az esti tábortüzeknél, aztán szépen gyalog visszasétáltunk a táborba. Útunk második napjától kezdve a budapesti Kvassai Jenő szakközépiskola diákjai túráztak velünk. Feltűnik 5. napi úti célunk, a Regéci Várhegy. Befogadott a csapat minket, együtt éltünk velük, együtt még egy kicsit segítettünk, és időnként ezt-azt megfoghattunk ott a forgatás közben, de én nagyon, nagyon csodáltam, hogy mennyire szervezett egyrészt, másrészt minden helyen, minden faluban vártak vagy szakértők, vagy helyi kézművesek, vagy a helyi történetet ismerő valamilyen idősebb ember, és meséltették, és ezeket a beszélgetéseket tényleg tátott szájjal hallgattuk. Petres Pál villamosmérnök azokban az években éppen a televízió egyik műszaki fejlesztési programján dolgozott, és így nem televíziósként is szívesen csatlakozott a csapathoz. Abba a korba, amikor az a film készült, én ahogy visszatekintek, ezek a vidéki emberek, ezek mindig természetesen viselkedtek. Tehát, hogyha nem kényszerítettünk rájuk valamiféle formát, hogy így vagy úgy beszéljenek, vagy így vagy úgy viselkedjenek, akkor ők magukat adták. Itt a Börzsönyben különösen sokat jártam, és itt csak ilyen emberekkel találkoztam. Bognár József tanár úr a kőbányai Első László gimnáziumban, Rockenberg Pál egykori iskolájában tudott a nagy menetelésről. Sőt, egy kis csapatot utánuk is küldött. Ti leszálltatok este a vonatról, 16 éves diákként, és a tanár úr vezetésével idejöttetek. Ő nem volt, ő elküldött minket, hogy mi adjuk át a Lászlós pólót a tévéseknek, illetve a Palinak konkrétan, aki Lászlós diák volt. Kis sátortábor éjszaka zseblámpával és iránytűvel is telibe találó, tehát jól képzett fiatal turisták a kőbányai László gimnázium diákjai voltak, tehát Palinak iskolatársai, csak hát potom 3 évtizeddel fiatalabbak. Leszálltatok este a vonatról és be a Gerecsébe? Sötétbe, hol úton, hol iránymenetbe. Megtaláltuk, és amikor 2 napot voltunk a stábbal, akkor táviratoztunk a tanárunknak, hogy hát mi még maradnánk, mert nagyon jó a társaság, nagyon jó helyeken járunk, és válaszképpen ő megjelent. Tehát végülis az utolsó forgatási napon már ő is itt volt, mert nem hazarendelt minket, hanem utánunk jött. Szóval nagy barátság lett, igen. És hogy én nekem legalábbis így 16 évesen az egy óriási dolog volt, hogy hát ezek szinte bácsik így hozzánk képest,
De azért az, hogy mégis olyanok, akiket így meg tud ragadni egy őskövület látványa, vagy egy imádkozó sáska, vagy csupa olyasmi, ami minket is érdekelt. Tehát olyan magunk fajták is egyszerre. Nézzük a találkozás másik oldalát. Sanyi, te itt voltál, amikor ez a 4 vadidegen diák ide csöppent valahova, talán nem pont ide, hanem a Bajóti Öregkőhöz. Oda a Bajóti Öregkőhöz. Mit szóltatok hozzá, hogy jöttek a diákok? Nagyon érdeklődőek voltak. Úgy jöttek oda, hogy minden érdekelte őket. Ez egy jó helyzet volt. Tényleg. Úgy találkozni a fiatalokkal, akik ugyanazokat a szépségeket látják a természetből, amiket mi is észreveszünk. Hogy dolgozott a stáb? Mi a benyomásotok? Nekem az volt a legérdekesebb, hogy nem láttam rajtuk, hogy dolgoznak. Tehát utólag engem szinte meglepett, hogy ebből lett egy film. Mert hogy valahogy annyira természetes volt, hogy mi ott megyünk, mindenféle látványokat felvesznek az operatőrök is persze, meg vannak jó beszélgetések a falvakba, de annyira természetesnek hatott az egészen, teljesen olyan belülről fakadó volt, hogy nem tűnt fel nekünk, hogy ez munka. Meg én is így utólag raktam össze, hogy micsoda szervezés kellett ahhoz, hogy mindig időben pont az ember ott legyen, akivel előtte lejárták, megbeszélték, az a kézműves ember, az pont ott nyilatkozzon, és ez abszolút nem erőltetettnek tűnt, vagy nem kellett várakozni, vagy mindenki ott volt, ahol kellett, akkor, amikor kellett, és minden ment flottul. Tehát ez biztos, hogy ez nagyon profi dolog, csak akkor nekünk ez, hát persze, ezt így kell csinálni, el van intézve. Utólag látszik, hogy ez mekkora munka volt tulajdonképpen. Én tudom, hogy munka volt, mert melózni kellett piszkosul, de ez akkor öröm volt. Ezt nem lehet máshoz fogni. Ez nem lehet semmit hasonlítani. Ilyen senkinek soha nem volt, és attól félek, hogy nem is lesz. Engem megfogott a puritánsága. Nagyon kevés felszereléssel mentek, mostak, tehát saját magukat így látták el, nem volt külön ellátó személyzet, aki hozta volna. Nyilván a technikai dolgokat, meg a filmet, a nyersanyagot vitte egy autó, de a felszereléseket maguk vitték, maguk verték fel a sátrat, maguk készítették elő, maguk főztek. Teljes önállátás volt, tehát abszolút túrázóként viselkedtek. A hátizsákra csipeszelt fehér nemű jó időben 1-2 óra alatt megszárad. Nekünk abban mindenképpen szerencsénk volt, hogy Rockenbauer Pál volt, akivel mi gyalogoltunk. Pali fantasztikus felkészültséggel állt neki ennek a filmsorozat elkészítésének. Ő egy évvel előtte végigjárta ezt, megtanulta Magyarországot. Pontosan tudta, hogy a következő kanyarban mi mit fogunk látni, ez a forgatókönyvben és a technikai forgatókönyvben is szerepelt, mert ő úgy indult neki ennek az útnak, hogy készített egy forgatókönyvet, sőt a technikai forgatókönyvet is, amiben részletesen le volt írva, hogy aznap milyen felvételeket fogunk mi készíteni biztosan. Milyen szerepe volt a Palinak abban, hogy ez ilyen lett, hogy ez pont ilyen sok évtizedre ható értékű mű lett? Egyrészt össze tudott válogatni egy olyan csapatot, akik a tűzbe mentek volna érte. Tehát bármit mondott, azt a legjobb tudásunk szerint igyekeztünk megvalósítani. És nem csak a kimondottan stábtagokra gondolok, hanem azt, hogy azokat a szakértőket, akik a maguk nemében tényleg az ország legjobb emberei voltak, azok gondolkodás nélkül igent mondtak a Palinak, és vállalták azt, hogy egy évvel már a túra előtt egy olyan szakanyagot tettek le, amire aztán föl lehetett építeni az egész útvonalat, a helyszínt. 1944 és 52 között a kőbányai Szent László gimnáziumba járt a rendkívül okos, érdeklődő, bár kissé visszahúzódó, de érzékeny és igazságszerető diák, Rockenbauer Pál. A földrajz és történelem iránti érdeklődésben, a focizásban, a sport iránti vonzalomban, a kiváló tanulásban jó társa volt Palkovics Miklós. 6 évig ültünk egy közös padban, ketten, azért, mert azt mondták, hogy hát ti nagyon jól tanultok, ti egymásnak nem kell, hogy súgjatok. Ez volt. Szóval egy nyugodt, inkább visszahúzódó és nagyon szorgalmasan
de mindig hozzátanult, amit kellett. Milyen volt a Pali kapcsolata az osztálytársakkal? Jó. Ő volt a Roxy, aki a okos. Ha valakinek valamit kellett, akkor mindig mondta, hogy Pali vagy Roxy, írd már le, mondd meg, súgjál. Rock'n'Roll Paliról el lehet mondani, hogy egy nagyon egyenes, nyíltszívű ember volt, és nagyon őszinte, segítőkész, és ezt folyamatosan tapasztaltam. Ő egy hiteles ember volt, amit mondott, az szerint is élt, és másoktól is megkövetelte ezt. Amikor a Pali valahol valamit megérzett, valami szépséget, akkor mi a Stenszky Gyuszival dupla annyi anyagot forgattunk, vagy 3-szor annyi anyagot. Mert tudtuk, hogy abból ő ott valamit ki fog bontani, abból ő ott részleteket fog bemutatni majd a készfilmbe. Volt neki valami olyan kisugárzása, hogy sikerült a csapatokat maga mellé állítani, tehát összeszerveznie. És ezek hűségesen követték, és ha jól tudom, nem csak ők, hanem közben hányan csatlakoztak hozzátok a forgatás során. Én szerintem a televízióban is a vezetők általában elismerték a Palit. Én nem emlékszem. És tisztelték. És tisztelték, igen. Nem emlékszem olyanra, hogy valaki valami fajta. Valamennyiünket lököttnek néztek. Ezt neked komolyan mondom. Rockember Pál valóban alapos és univerzális tudása ellenére szakkérdésekben mindig szakértőkhöz fordult, és hallgatott is rájuk. Ha sziklamászás, akkor Perge Ferenc. Mindenkivel tudott szót érteni. Még a hagragosával is. Fantasztikus észjárása volt. Szóval nagyon kevés embert ismerek ilyet, akinek ilyen észjárása volt, és ennyire közel volt, és nem számított nála ahhoz, hogy ki az ember, és milyen beosztása van. Lehetett az vezérigazgató, vagy miniszter, vagy egy vályogvető cigány. Ha van túró, van keserű túró, van káposzta. Mi az a keserű túró? A jutúró. Remélem egyetértünk abban, hogy az ilyen szíves látásnál nem a még annyira is jól elkészített étel adja a legjobb ízeket. Sok szép természetfilm készült ugye az egykori magyar televízióban. És mondjuk a Pali is korábban a Napsugár nyomában, vagy a Rácz Gábor ugye a Megsebzett bolygóban tulajdonképpen egy nagyon szép képi világot tárt föl természeti környezetéről. És itt pedig ugye végeredményen ahhoz képest látványban egy szerényebb terület Magyarország, és mégis valahogy ezek a viszonylag szerény látnivalók így összeálltak egy olyan képé, amelynek van valami megmagyarázhatatlan kisugárzása. És aki ezt a kisugárzást a legközelebbről érezte és tisztelte, de a pályája és tehetsége más irányba fordította, Rockember Zoltán, művészettörténész. Először vagyok itt, ezt valójában fotón már többször elküldték nekem, és hát azt látom, hogy közben változik, tehát így burjánzik rajta emlékjeleknek a sokasága, és hát persze nagyon megtisztelő, nagyon megható. Egy világjáró volt, világéletben világjáró akart lenni, gyerekkorától fogva olvasta a földrajzi felfedezőket, és kívülről tudta összes ilyen történetet a déli sarkról, meg az északi sarkról, meg a hegymászókról. És ehhez képest, ami döbbenetes, hogy ami maradandó, igazán maradandó tőle, az a 1,5 millió lépés, tehát a hazai kék túra. Tehát ez az, ami leginkább megfogta az embereket, azokat az embereket is, akik számára ez a világ körüli utazás ugyanolyan vágyálom volt, mint mondjuk a gyerek Rockember Pál számára, és mégis nem az volt a nézők számára igazán fontos, hogy behozta a televízión keresztül a déli sarkot, vagy a Pápua-Új-Guineát, hanem az, hogy végigjárta a kék túrát, és megmutatta Magyarországnak a természeti és kulturális szépségeit. Ez a fa, ez az emlékhely ritka, spontán és őszinte emberi megnyilvánulás. Igazi csemege egy néprajzkutató számára. A mostani tudásunk szerint nem tudjuk, hogy ki faragta, nem tudjuk, hogy kik azok, akik itt hagyják ezeket a jeleket, de hát azért ez mégiscsak valahogy egy gondolkodásmódot tükröz. Tudjuk olvasni anélkül is, hogy ezeket az alkotókat meg tudnánk határozni.
látjuk, hogy különböző generációk tesznek ide, azt is látjuk, hogy különböző elkötelezettségű emberek, tehát van, aki a túra felől jön, van, aki egyesületekhez tartozik, de hát a Havasi Gyopártól elkezdve a hátrafelé nyilazó magyarig mindent megtalálunk, tehát hogy ez egy nagyon-nagyon szépen olvasható, rengeteg fikció. Tulajdonképpen azt hiszem, hogy regényt is lehetne írni erről a fáról. Hát ha egyszer valaki ír egy ilyet. Ön számára nyilván nem volt meglepő a Rokember Pali ismeretterjesztő televíziós pályája. Pár évvel, amikor már elindult, akkor azért megkérdeztem, hogy hát erre gondolt-e vagy nem. És a Pali nem adott rá se igen, se nem pozitív választ. Ő azt mondta, hogy senki nem fogja azt megjegyezni, meg értékelni, hogy Bíró Lajos mit csinált Új-Guineában, de Új-Guineát megfogja, hogy ilyen is van a világon. Ez volt. Neki a nagyobb álma a 1,5 millió volt. Szóval ő neki azért az volt, hát mit mondjak, nem mondjon egy jobb szót, mint nacionalizmus volt benne. Szóval ő hazaszeretett. Szóval minden, hogy ezt megmutatni. A nem létező jelzés precíz végigjárása után valóban torony iránt jutottunk el a Szandavár nyergébe. Igaz, ezen a szakaszon erre vezet a jelzés is, majd ha fölfestik. Jónás Szabolcs, a Dominó Film és a Veresegyházi Városi TV vezetője, aki szintén megtett már 1,5 millió lépést kamerával a kezében, azt kérte, hogy a szandai Várhegyen találkozzunk. Ennek nyergében sátrazott a csapat 1979. augusztus 28-án. Palinak azt gondolom nagyon jó érzéke volt ahhoz, hogy át tudja adni, amit ő szépnek lát. Mert én talán ezt tartom legfontosabbnak a filmkészítés során, hogy az embereknek pozitív élményt adjunk. Akármi is a téma, legfontosabb, legigazibb célja egy filmnek az lehet, hogyha valaki ezt megnézi, akkor jobb hangulatba kerüljön, kedvet kapjon például a természetjáráshoz, és Rokember Pál ebbe azt gondolom, hogy utolérhetetlen volt, hogy úgy tudta megírni a szövegeit a filmnek, ami érthető, egyszerű, mindenből körülbelül csak annyit, akár a geológiáról, akár az állatvilágról, élővilágról, vagy a néprajzról, hogy az még befogadható, érthető, szép magyar kifejezésekkel, és hát ugye Sinkó Lászlónak a hangját viszont semmiképpen nem hagyhatjuk ki ebből, hiszen ez egy tökéletes páros lett. Ilyet nagyon ritkán hallani más filmben. Te úgy lettél a Rokember csapattagja, hogy Rokember Palival nem találkoztál tulajdonképpen, és mégis olyan, ahogy beszélgetünk, mintha neked személyes ismerősöd volna. Igen. Annyira átüt és hat a tévéképernyő ridegnek és merevnek tűnő síkján keresztül is, hogy olyan, ahogy ezt egyébként az egyik emlékfilmben szerintem Vitrai Tamás jól megfogalmazta, hogy olyan, mint a veletek mentünk volna, és ezzel nem, én csak az a szerencsés vagyok, vagy az a törekvő, aki igyekezett veletek megismerkedni és eljutni, de ez sok ezres és sok tízezres, én azt gondolom, tábor, ha lehet így nevezni, vagy emberek összessége, csoportja, akik egyenezt érzik és érezték egyébként a film nézése alatt, hogy amikor minden egyes részt vártunk, hogy igen, vegyük föl a hátizsákot, menjünk együtt, tovább is ismerjük meg Magyarországot, és a ti szemetekkel és a Pali szemével tanuljunk meg hazát látni egyébként ezeken a filmeken és filmsorozatokon keresztül. Alig több mint egy évvel később elkészült a filmsorozat, amiről az 1981. május 12-i premier után senki nem gondolta, hogy 16 további ismétlést él meg, és még ki tudja mennyit. Zenéjén, szép gondolatain, pontos, közérthető mondatain, varázslatos képein generációk nőttek föl, és hatása máig élő. Ércnél maradandóbb, ahogy Horácius mondaná. Igazából akkor érintett meg a film utólag, furcsán. Amikor már magam is végigjártam, akkor értettem meg, hogy miért is készült a film. Milyen indítékkal.
hát színészként nem is mondhatok mást, egy versen keresztül tudom elmondani neked, hogy mit jelentett az a film. Váci Mihály azt írja, hogy van egy másik híreken túli Magyarország, szívem fölött elférő rezervátum, ahol a földeken térdelnek a parasztok, kérlelve a megváltó palántákat, a műhelyekben derékig meztelen bronzáig a férfiak, az aratógépek nyomában minden szemet imával óva hajladoznak a szenté öregedett emberek. Van egy másik híreken túli Magyarország. Ez egy híreken túli Magyarországról szólt a 1,5 millió lépés. A hírekben azt látod, hogy hivatalosságok. Kit ütöttek el, igen. Kit gázoltak el, hol rúgtak egy gólt, hol adtak át valamit, hol találkozott XY-nal, de X és Y is annyira fontos, hogy az ő találkozójukat meg kell mutatni. Erről szólnak a hírek. Igen. Ez a film meg arról szól, hogy mi csak ebben a faluban, itt van ez a furcsa görbefa, ennek van egy története. Aha. És ez az ember pedig, aki minden nap elmegy előtte, ezt és ezt csinálja, és beszél róla, és mesél róla. A szomszédja meg arról. És a szomszédasszonytól meg átjön valami illatot, sütnek valamit. Mit sütnek? És akkor abból kikerekedik egyszer csak egy olyan szociográfiai tanulmány, ami azt mondja az ember, hogy hát ezt nekem is meg kell tapasztalni. A méltán népszerű bakancslista gyalogló csapata a Keszthely Sümeg szakaszon forgatott, amikor ebben a neki keseredett időben a Zalaszántói Sztupánál találkoztunk. És természetesen a 1,5 millió sikerességéről kérdeztünk. Átjön belőle az a hitelesség, hogy ezek az emberek ott az elejétől végigjárták az egészet, és ott vannak azon a helyszínen, és testközelből tudják megmutatni azokat az embereket, akikkel találkoznak. Tehát egyszerűen ők is átélik úgy az egészet, ahogy, és ettől, tehát értem, hogy volt előkészítés, és egy csomószor ez bizonyos szempontból probléma volt, de mégis az van, hogy látjuk, hogy ott van a hátizsák, ott van a 8 kilónyi hangcucc, stb. És mennek, és csinálják, és hogy azt, hogy szeretik, tehát az, hogy van benne egy szenvedély. Nem lehetett érezni azt, hogy bárkivel is megvan előre beszélve bármilyen interjú. Olyan spontánnak tűnik benne minden. Na most igen, a Sinkó Laci, Isten nyugosztalja, valóban, ugye akiről köztudott, hogy turista is volt, nyilván nem véletlenül választottátok, nagyon kellemes volt hangja, hozzáértően mondta el a mondandóját. Na most, hogy a mai embereknek miért nyújt annyi élményt, mint azoknak, akik már végigjárták, ez számomra egy talány, de talán pont a film őszinteségéért, nem tudom másképp megfogalmazni, olyan természetes az egész film. A Kossuth utca 7-ben már azt hitték, nem is jövünk. Jaj, rögtön vízért Hát már... Tessék kivágni majd. Pedig egyszerűen csak hosszú napunk volt ma, Ágasvártól idáig. Horváth Lajos és felesége egy éve még a filmet előkészítő terepszemle során váltak kedves, azóta is többször meglátogatott ismerőseinké. Mondd, de értsd is már, hogy nem jönnek be, hogy elmondom, már megmondták, se kell. Nem tagadták le az operatőrök, hogy itt mozgás közben, gyaloglás közben, esőben, sárban folyik a forgatás, hanem fölvállalva ennek ezt a kvázi kalantúra jellegét, a gyengeségeivel együtt vállalta föl ezt a képi világot. Te jó 30 évvel a 1,5 millió lépés után forgattál. Volt-e még emléke a filmnek ezekben a falvakban? Az egész országban emléke van a filmnek, ezt ilyen egyszerűen kell, hogy mondjam. Amikor mi megjelentünk a helyiek körében, de akár az erdészeteknél, akár a Nemzeti Park kollégáival forgattunk, akkor óhatatlanul is előkerült a 1,5 millió lépés Magyarországon, Rockenbauer Pál neve mindig előkerül, és a legnagyobb szeretettel beszéltek a Paliról is, illetve a filmről, tehát a film emléke az élő. Mi tetszett? Mi hatott rád? Két dolog. Egyik az menni és felfedezni, és akkor új impulzusokat találni, és a másik kicsit olyan, hát nem tudom mondhatni, hogy a földtől elszakad, de kicsit egy mágikus jellegű dolog, az pedig a zene. Mint ahogy később én zenész is lettem, és ezt büszkén vállalom,
büszkébben, mint a jogász diplomát. Tehát, hogy a zene az, hogy nem tudtam hova tenni ezt a zenét, a főcímzenét. Nem tudtam, mai napig borzsózik a hátam, amikor meghallom. Tényleg nem tudom hova tenni. Ez olyan, mint amikor így bezárnak egy macskát egy dobozba, és akkor hallja az ember, kapar belül, és bennem is, ez egy jó érzés, hogy fú, ezt ki kell engedni, ezt ki kell bontani, ezt használni kell, és valahogy ez a zene, ez összerakódott, összeállt ezzel, hogy menni kell. Én egy valamit mindenképpen kiemelnék, a szeretetet. A természet szeretetét, az emberek szeretetét, Sinkó László nagy-nagy szeretettel mesélt a magyar történelemről, arról, amit mi látunk, éppen magyarázta el, szeretettel magyarázta el. Sinkó László annak ellenére, hogy csak a film narrátora volt, megjelent tulajdonképpen minden kép mögött, mert a hangja nagyon-nagyon fontos volt, hogy úgy mondta, ahogy mondta. Az látszik, hogy teljesítmény van mögötte. Tehát most túl azon, hogy persze jól megcsinálva a film. Ez szükséges. Tehát, hogy ténylegesen gyalogolt. Így van. Tehát az, hogy nem az történik, hogy oda mentek stábbal, kocsival, felszereléssel, tesznek néhány lépést, és aztán utána hazamennek, hanem hogy effektíve az a emberi erőfeszítés, az a munka, az egyszerűen átjön a filmen. Tehát ez rendkívül személyessé teszi a filmet. Azt hiszem, hogy ez az egyik talán a legfontosabb. A másik az azt hiszem, hogy két olyan szimbólum, ami berögzült az emberek fejében, és aki egyszer látta a filmet, biztos, hogy emlékszik rá. Az egyik az a főcímzene, tehát a muzsikás együttesnek az Indulj el egy úton. A másik meg azt hiszem egyértelmű, hogy Tolnai Firincnek a kereke, amit tol végig a filmet. Szóval erre mindenki emlékszik. Ez annyira jól megválasztott ötlet volt, gondolom nem is volt ez ennyire átgondolva, csak így alakult, hogy erre mindenki emlékszik, és ez tartja a sikerét. Dobogókőn a mérőkerék, miután már 550 kilométert szolgált idegen kézben, néhány kilométerre visszakerült eredeti gazdájához, a Parkerdőgazdaság nyugdíjasához, Orbán Lászlóhoz. A 3-as határhegyi vendéglőnél a Természetbarát Szövetség néhány vezetője, budapesti turisták, közöttük a Kék Túra veteránjai csatlakoztak hozzánk, hogy együtt ballagjunk a jól kiépített erdei sétautakon a Hűvösvölgyig. Egy kis tisztásról letelepettünk, hogy fölidézzünk valamit ennek a túramozgalomnak a kezdeti éveiből. A Természetbarát Szövetség titkára, régi természetjáró, Túróci Lajos. Ennek a filmnek óriási hatása volt, egyrészt az egész Kék Túrára, mint olyanra, mert megtudta Magyarország, hogy mi az a Kék Túra. Őszintén szólva, ez a turizmus berkeibe volt az első 10 évben, tehát nem nagyon népszerűsödött, és ez a film kedvet is csinált rengeteg emberben. Ez mutatkozott abban, hogy ahogy emelkedett a kéktúrázók száma is, de az is, hogy például az úgynevezett igazoló füzeteket, mert ugye sokkal több kelt el, mint ahány kéktúrázó lett végén, mert azért ez a kéktúra nem egy könnyű vállalkozás. Van Ady Endrének egy csodálatos verse, az Intés az őrzőkhöz. Annak a második versszaka így szól. Őrzők, vigyázzatok a strázsán. Az élet él és élni akar. Nem azért adott annyi szépet, hogy átvádoljanak most rajta véres és ostoba feleségek. Oly szomorú embernek lenni, s szörnyűek az állathőségek, s a csillagszóró éjszakák ma sem engedik feledtetni az ember szépbeszőtt hitét. Na, ez a film, a 1,5 millió lépés, szépbeszőtt hit. Ennél többet, és miközben ilyen patetikusan beszélek róla, erről a nagyon egyszerű eszközökkel dolgozó és nagyon tiszta filmről, ez azért van, mert a maga nagyszerűségében, egészében olyan magasságba emelkedik, amiről már nem lehet csak pátosszal és lelkesen beszélni. Nem akarja megváltani a világot, csak azt mondja, hogy ma itt Magyarországon mi így élünk. A film hatása nem csak a természet és országjárókat mozgósította,
hanem azokat is, akik valamilyen eszközzel maguk is emléket akartak állítani a kék túrás kalandozásnak. Csarnó Ákos 2014 és 2017 között végig fényképezte az utat. Az Index csapata pedig éppen 2019-ben fejezi be a hosszú gyaloglást. Vannak mostanában jó kezdeményezések. Én is én követője vagyok, ugye a Indexnek van ez a bakancslista műsora, és azt nagyon szeretem. Igaz, hogy nem ugyanolyan, nem az a más egy kicsit a vetület, meg más a hozzáállás. Igen, de akkor is egy borzasztó hiánypótló, és a mai kornak egy kicsit fazorra vágott verziója. Volt-e ennek a filmnek szerepe abban, hogy ti elindultatok? Hát annyiban volt, hogy nyilván láttuk, meg nekem a gyerekkoromból abszolút, tehát mivel a legtöbb embernek a zene az úgy megmaradt nagyon, meg persze a sorozat is, hogy végigjártuk, és volt benne szerepe, és amikor elkezdtünk rajta gondolkodni, hogy kellene csinálni egy ilyet, hát akkor alapvetően először... Volt, hogy ne ilyet csinálni. Igen, tehát akkor az volt, először is elvetettük az egészet, hogy ne, mert hogy ilyen már volt, és ezt most úgysem érdemes. Azt a szintet... Megcsinálták, meg nem akarunk semmilyen módon se epigonok, se utánérzés, semmi ilyesmit. Meg a másik az, hogy úgy gondoltuk, hogy egyébként kivitelezhetetlen számunkra a munkánk mellett. De aztán ugye jött a Természetjáró Szövetségnek a felkérése, és akkor végül is egy ilyen együttműködés keretén belül ez sikerült, de az végig egy olyan koncepció volt, hogy amellett, hogy néha időnként így úgymond tisztelgünk az alkotók előtt, meg a legendás sorozat előtt, igazából nem akarunk olyat csinálni, mert nem is lehet, meg nem is tudunk, a korszellem sem azt kívánja meg. Azt vettem észre, hogy több résznél mondom annak, hogy figyelj, ne legyél már ennyire Sinkó Lászlós a narrációban, ne legyen már az annyira, és bele csúsztunk, mert úgy látszik, hogy van ennek egy ilyen sodra ennek a fajta ilyen természetű készítésnek, ami önkéntelenül is beleviszi egy ilyen vágyba az embert, és akkor is, ha nem akarja utánozni, ha akarja utánozni, tulajdonképpen olyasmit csinál tudattalanul is, mint amilyet ugye a nagy előbe. Tóth Viktória gyerekkorában látta, egyetemista korában végigjárta, és a Művészeti Egyetem diplomamunkájában könyvé szerkesztette a Kék túra útvonalának élményeit, kalandjait. Jó volt, jó érzés volt végigjárni, és egy kicsit magamra találni közben. 2009-ben jöttünk bele jobban, akkor csináltuk a legtöbbet belőle, akkor majdnem végigjártuk a másik felét, aztán pedig már csak kipótolgatni kellett a kis lyukacskákat a térképen a 2010-es évben, és akkor pont diplomára készült el a könyv annyira, hogy egy héttel előtte nyomtatták ki a kiállításra kitett példányt, úgyhogy nagyon, nagyon kicentéztük végül. 2013 nyarán egy világot járt 48 éves fotóművész elhatározza, hogy végigjárja és végigfényképezi az országos kék túra útvonalát, hogy aztán a képeiből és élményeiből egy művészi albumot szerkesszen. Tájak, emberek és az én gondolataim mottóval. Burger Barna szeretett egyedül gyalogolni. Ritkán és kevesen csatlakoztak hozzá. Tassi Márk közéjük tartozott. A Barna nekem felnőttkori barátom. Egy másik barátunkon, egy közös barátunkon keresztül, aki neki katonatársa volt, Ruskó Sándor, ő volt, aki bemutatott minket egymásnak nagyjából egy 10 évvel ezelőtt. A Zemplénbe vágtunk neki a kék túrának. A Nagymilicről indultatok, ti is, ugyanúgy, ahogy a Rakember csapat. Így van. Én mindig azt érzem, hogy a kék túra megjelent a Barna életébe, és aztán az utolsó időszakában így végigkísérte. Egy ilyen sorsszerű dolog volt. Ennek a könyvnek az elején az van írva, hogy Fanninak. Kérdezem, hogy miért írta ezt a Barna ide? Nekik egy nagyon mély kapcsolatunk volt így, tehát a szerelmen túl ez tényleg egy ilyen nagyon, nagyon mély emberi kapcsolat volt, ami köztünk volt. A másik meg az, hogy amikor ő elment erre a túrára, akkor ami a kisebbik a gyermekünk, az még csak
nem is tudom, még fél év körül volt, amikor elindult 2 nyáron keresztül. Azt hiszem, hogy minden évben egy olyan 4 hónapot töltött ezzel a túrázással. 2013-14. És azért rengeteg munkája is volt mellette, úgyhogy mi nagyon-nagyon keveset láttuk. Ennek ellenére, amikor velünk volt, akkor még maximálisan ott volt. Ez az időszak azért egy nehéz időszak volt így a család szempontjából, és valamennyire ezzel szerintem így köszönetet is mondott ezért, hogy ő mehetett. És igazából mindig az volt a szavajárása, hogy nyugodj meg, előttünk még az élet, még nagyon sokat lehetünk együtt, és aztán ez így nem valósult meg, de legalább ilyen maradandó emlékek azok megteremtődtek. Igen, a sors más utat rendelt Burger Barnának is, a családnak is. De a könyv megszületett, és képeivel, vallomásaival sok vándorlónak jelent útravalót, élményt, emléket. A mai fiataloknak javasolnád-e, hogy járják végig az országos kék túrát? Igen, ha találnak maguknak egy rock'n'roll palit. Nem találnak. Akkor önmagukba találják meg azt, ami miatt érdemes végigcsinálni. A nagy nap előtt, 2019. július 30-án, éppen mint 40 évvel ezelőtt, egy kis csapat fölkerekedett és fölsétált a Nagymilicre, hogy másnap, ahogy 40 évvel ezelőtt, elinduljon legalább jelképesen az írott kő felé, ahogy 40 évvel ezelőtt. Itt ér véget, vagy ha úgy tetszik, itt kezdődik az országos kék túra, csak nem 1100 kilométer hosszú útvonala, amelyik gyalogösvényként kanyarog végig a szlovák határtól egészen az osztrák határig. Ezen az útvonalon végiggyalogolva szeretnénk bemutatni ezeknek a tájaknak a szépségeit, szeretnénk beszélni a természetjárásról, örömeiről, gondjairól. Egy szóval erről szól most kezdődő filmsorozatunk. Mielőtt elindultunk volna, előző nap végignéztem 4 epizódot, hogy megérezzem mindazt, hogy mit változhatott 4 évtized alatt ugye a világ, meg az ember maga is. És tűrődtem azon, hogy mi lehetett tényleg ennek a filmnek a varázsa, hogy ennyien megnézték, hogy annyiszor ismételték, és hogy én, aki most erre rászántam néhány órát, ugyanúgy élveztem, mint amikor először néztem volna végig. És nem tudom pontosan megfejteni, hogy tulajdonképpen miért izgatott ez a dolog annyira, hogy mi volt az, amit Pali tudott, amit azóta soha senki nem tudott megismételni. És Sanyi, így nem, te így nem lehet. tulajdonképpen ugyanabban a... Füles maradjon a fejedben. Ugyanabban a szerepben vagy most, mint 40 évvel ezelőtt. Mi történt itt 30-án este? Hát nagy készülődés volt. Nagy készülődés volt. Egy nagy várakozás volt bennünk. Másnap reggel mi volt? Aki tudott, borotválkozott, teát főzött, összeszedte a felszerelését, és mivel nagyon korán kellett kelni, álmosan nekiindultunk ennek az útnak. Nem szorongtatok, hogy mi lesz ebből? De mindenképpen volt bennünk. Bennem legalábbis volt. De mentél, mert hát menni kellett. A Paliban, vagy abszolút, abszolút. Hát akkor induljunk. Mindenkit el tudott a Pali varázsolni. Engem biztos, hogy el tudott. Sok mindent tanulhattunk a Palitól, ami további életünkben a mi részünké vált, ez természetes. Nincs vége ennek a filmnek. Nincs vége. Elkezdődött, ez akkor 40 évvel ezelőtt, és ma sincs vége. Indulj el egy úton, én is egy másikon, hol egymást találjuk, egymásnak se szóljunk. Aki minket meglát, mit fog az mondani, azt fogja